Üdvözlök innen mindenkit, itt jöttem. És a siklás helyét fogjuk megnézni. Egyébként pont láttam, hogy elvitték a szerelvényt, amikor idefele jöttem a hévvel, Pest Erzsébeti megállótól nem messze. Egyébként az erre van, hát itt a leendő második vágány helye van, és bizony itt már fel van azért, meg van itt jelölve, hogy mi a helyzet. És ott dolgoznak arrafele a helyreállításon is. A szerelvényt már elvitték, de azért van még mit csinálni. Itt is szépen bezoomolunk ide. Amennyire a telefon engedi, és nem tudtam, hogy kamerát is hozni kellett volna, ezért ez telefonos lesz. Hát egyelőre ennyi látszik. De majd közelebb megyek, és ott a benzinkútnál még megnézzük, amennyit lehet látni. Igen, egyébként ez egy szennyvíz átemelő, úgyhogy még jó büdös is van. És látjátok, hogy Peking testvérváros a Soroksárdnak. Hát akkor lehet, hogy azért érzik magukat annyira otthon, hogy azért láttam Besnél meg Rikálinál is, hogy beszóltak a videózás miatt, pedig hát ugye közterületről szabad. Úgyhogy kb. Én is magastól le fogom szaladni, hogyha beúgatnak érte. Szabad és kész. És mondom, idefele jövet láttam, hogy egy Szergej vontatja a Ludmillás szerelvény, a konténereket. Hát egy kis szerencsével Soroksári úton el lehet őket kapni. De hát azért le a kalapba, hogy ilyen gyorsan ezt a részét megoldották, hogy a siklott szerelvényt, ahol azért már komolyabb sérülések is voltak, azt megoldották, el tudták vontatni. Úgyhogy most már úgyhogy valószínűleg helyreállítják a pályát itt a mai nap folyamán, és holnap meg már mehet a szállítás. De hát ugye a Birkben minden nap van forgalom, ott egy nap kiesés sem nagyon lehetséges, ugye ezért is kellett itt a nagy átépítés alatt is addig fenntartani a forgalmat, még úgy is, hogy egyébként a vonalnak a nagy részén teljes vágányzár van. Mert ugye a másik ilyen az a fogtői növényolajgyár, aminek ugye minden nap biztosítani kell a kiszolgálását, de hát az vagy Kiskunhalas, vagy pedig Soroksár felől mindig biztosították is. És egyébként meg azt, hogy az ablakos vonatok nem mennek, hát az meg másodlagos sajnos, pedig meg lehetett volna úgy is oldani az egész átépítést, hogy egy vágányon folyamatosan fel legyen tartva a forgalom, és nem az egészet egyszerre kellett volna szétbombázni, de hát ez már mindegy, ez már így esett, remélhetőleg jövő nyelvre át is adják. És akkor nézzük meg, mi a helyzet. A szerelvényt már elvitték, itt dolgoznak a helyreállításon. Ott egy munkagép. Az egy kétéltű. Hát itt amennyire a pályaállapotok látszanak. Hát sajnos, mondom, a telefon az ennyit tud. De hát most csak ez van kéznél. Az is... Mert ugye kamerát azt sajnos nem hoztam, hát ugye nem készültem arra, hogy ma filmezni fogok. De hát azért muszáj volt kijönni. És hát ez így nagyon megvágva se lesz, mert ez tényleg ez a megállítom, elindítom féle vágás van csak rajta, úgyhogy ez megy is ki azzal a lendülettel, ahogy elkészül. Hát ott amennyire, hát nem ott azért törtek az aljak is, ahogy látom, meg hát ugye itt volt egy kifordult sínszál, és hát most azt rakják vissza. De hát jó esetben ez már meg lesz mai nap folyamán, és holnap már itt vonatok is járhatnak. Hát igen, egyébként full emberi mulasztás, legalábbis így úgy tűnik, hogy a munkagép neki ment a mozdony elejének, aztán ugye az borított mindent, tehát ez biztos, hogy valaki itt hibázott. És valószínűleg ezért nem is örülnek annak, vagy legalábbis eddig nem örültek, hogy itt filmezték az eredményt, mert ez bizony az ő saruk volt. De hát majd ugye nyilván a KBS jelentésből megtudjuk. Majd egyszer.
túl sok minden itt nem látszik. De a sérült szerelvényt már elvitték. De itt már a mávos szakemberek is kint vannak. És dolgoznak a romáltakarításon. Hát igen, a kamerával jobban oda lehetne zoomolni. És akkor esetleg a pálya állapotból is többet látnánk. Ez a 6-szoros digitális zoom, ez ennyit tud. Hát ajánlom mindenkinek figyelmébe Becski András videóját, mert ő rendes kamerával kint volt. És az ő videóján több is látszik belőle. Bizony dolgoznak a vágány helyreállításán. Most éppen a sincsavarokat húzzák meg ezzel a nagy masinával. Sajnos ellenfény is van, tehát ennél többet nem tudok tenni az ügy érdekében. Bizony itt már a mávos baleset elhárítók dolgoznak. Ez a legközelebbi, ami be tudok szolgálni itt a benzinkútnak a korlátján itt feltálva. És közben megérkezett a hív, úgyhogy majd a következővel fogok elmenni, nem ezzel. Ez a sárga szerintem ezzel a nyomtávot mérik. Aztán lehet, hogy nincs igazam, de szerintem ezzel nézik a nyomtávot, hogy megfelelő-e. Na, talán itt jobban látszik. Ott látszik a szelvényszám is. 54-es, ha jól látom. És igen, szerintem itt mérik ki a nyomtávot. Itt pedig gondolom viszik a sérült betonaljakat. Aha, úgy tűnik. Már nem tudom, hogy ezek azért a sérültek, vagy hoztak. Nem is újak, tehát valószínűleg ezek sérültek meg, és ezeket cserélik majd ki. Mert hogyha már cserélnék, akkor valószínűleg újra cserélnék. Már ugye ez a régi vágány mondhatni, tehát itt még nem kezdték el építeni az újat. Sőt, ezeket most rakják ki. Vagy be. És itt is vannak betonaljak.
ezek nem tűnnek sérültek, akkor valószínűleg ezekre fogják cserélni. Aha, igen, ott van a sérült, itt amíg siklott és összetörte. Ezeket fogják kicserélni. És akkor egyébként nem a véglegesre, hanem csak használnak, ha gondolom, hogy gyorsan kalapálnak valamit, hogy járhasson minél előbb a vonat, mert a Birknek szüksége van rá. Úgyhogy most kerítettek használtakat, és azokat építik be. Aztán, ha nincs igazam, majd megmondjátok, mert tényleg én is a találgatni tudok innen. Hát ugye hirtelen jött esemény, aztán ugye hát erről nem készül sehol, azért dokumentációban semmi, hogy ezt az egyszeri ember is tudhassa belőle, hogy itt mi zajlik, meg hogyan. És ott húzzák a sincsavarokat. Vagy épp lazítják, mert rajcsere lesz. Hát akkor ez a videó szerintem innen ennyi lett volna. Ja, sérült szerelvényt azt már nem sikerült itt elkapni, mert ráadásul, hogyha fél órával korábban jövök, az is meg lett volna, amikor elviszi, de hát ezt nem lehetett előre tudni. Viszont a helyreállítási munkálatokat igen, tehát valószínűleg itt egyébként holnap már helyre kalapálják annyira, hogyha nem is pályasebességgel, de tud majd közlekedni a vonat. Úgyhogy ez ennyi lett volna, majd azért figyelni fogom visszafele, amikor megyek a héven, hogy ott van ebből a Soroksári úton félreállítva a szerelvényben. Ugye valószínűleg vontathatóvá tették, hogy egy lépésbe, mert tényleg nem száguldoztak vele, de hát értetően siklott szerelvény. Még be tudják vontatni, tehát valószínűleg Soroksári úton, vagy a rendezőbe berakták. Aztán majd utána egyesével pakolgatják ki a Totemu Expressnek a küldeményeit. De ha ott lesz bent, akkor leszállok, és akkor, de az már egy másik videó lesz, mert mondtam, hogy ezt telefonnal veszem föl, mert éppen az volt kéznél, úgyhogy ezt a videót lezárom hamarosan, akkor ezt rakom is föl egyből a YouTube-ra. Ugye vágás minden nélkül. Hát aztán majd, hogyha lesz mit videózni Soroksári úton, akkor majd onnan is fogok. Egyébként a felüljárót elbontották most már teljesen gyalogos, hogyha jól láttam, akkor már annyi se állt belőle, mint amikor legutóbb ott voltam filmezni. Ott elhúzott egy sárga volánbusz.
Én meg visszabattyogok a hév megállóba, és hogy fel fogok szállni a hévre. Aztán majd irány vissza. Úgyhogy köszönöm, hogy ezt a videót is megnéztétek, hát a minőségét előre is elnézést kérek, hogy ilyen szadát ellenfény is volt, meg hát telefon az nem tud olyan jó, meg hát a stabilizátora sem olyan jó, mint a kamerának, úgyhogy ez most olyan lett, amilyen, de hát ugye ez tényleg ilyen spontán dolog volt, mert ugye nem készültem úgy, hogy filmezni fog, azért nem hoztam a kamerát, viszont hogyha ilyen rendkívüli események történnek, akkor azért érdemes arra elmenni, és még így is telefonnal megörökíteni. Mert a semminél mondhatni minden videó jobb, ami erről készül, dokumentáció. És hát ugye többen filmezték azt, amikor még itt volt a sérült szerelvény is. Talán még az elvontatását is, de utána a romeltakarítást azt még eddig senki. Úgyhogy akkor köszönöm, hogy ezt is megnéztétek, és találkozunk legközelebb. Ja, és itt a kínaiak már nincsenek itt, legalábbis nem csak kínaiak, most na itt van még egy busz, most a mávos baleset, ezek hogy elhárítók dolgoznak itt már, meg vízbelesek, meg pályamunkások, ők pedig ugye tudják, hogy ezért nem kell beszólni, és egy rossz szót nem hallottam, azért nem videózok, pedig hát nyilván észrevették, meg hát látták. De hát ők tudják, hogy ez nem Kína. Úgyhogy találkozunk legközelebb. Sziasztok, amint átvált a lámpa, már húzok is át a hévhez. Sziasztok!